Na, üdvözlök mindenkit, és szevasztok, én Janika vagyok, és itt van velem Lana. Várjál, mutatom, és itt van velem Lana. Na, és ebben a mai videóban úgy értelmezem ezt az egész videót, hogy baromkodunk. Igen, ez a legjobb játék, bocsánat, hogyha háttérben van zajok, de hát nem teltek róla, így van az élet. Na, szóval, már kezdődik is. Igen, ahogy láthatjátok, az ott Lana, és neki az a lényeg, hogy szét kell pusztítani ezt a tornyot, hogy én leesek abba a piros részbe. Igaz? Remélem látom, hogy mindent hallani is kacok. Mert ha nem, akkor hát... Akkor ezt elcsesztem ezt a videót. Mindegy, az a lényeg, hogy legalább lehessen kicsit hallani. És az ott a kis emberke, az ott Lana. Igen, itt van a profilja, gyors megmutatom a profilját. Szerintem gyönyörű karakterje van, ahhoz képest, hogy nekem kevés Robuxom van. De ahhoz képest nagyon szép dolgai vannak, rengetesen. Na, és ahogy láthatjátok, Lana már a felét ledöntötte, és dől a torony mindjárt. Dől a torony, dől a torony, dől a torony. Nem sikerült, Lana. Próbálj meg majd újra. Ja, és igen, skacok, nekem az a lényegem, hogy a Lana az egész dzsengát szétszedje, mert ez alatt a réteg alatt van egy gomb, és azt meg kell nyomnom. És megölt engemet! Szóval igen. Jó van, csak videó, és csak játszunk. Na, most én vagyok az, és igen, itt van minden egyes dolog. És melyik is a legjobb? Hát, hadd mondjak valamit. A Sun meg a Gun, de szerintem az nem kell már. Úgy lehet a legelőször már szétszedni az ellenséget, mindig kettesével kell lemenni. 100. Hopp, túlélte, mert 2-t le, sőt 1-et mert le. 100. 100. Úgy elmosogat, hogy kristálytisztán. 35 perc alatt. Meg van ilyen 45, meg 55 perces, meg faszom tudja milyen programok rajta. Na igen, most ott vagyunk annál a résznél, hogy Lanát szépen gyorsan le lehet dzsengázni. Igen, meg lehet ölni az adott embert is úgy, hogyha nem a dzsengával ütöd le, hanem az adott tárgyal. És melyik kellett legkönnyebben, skacok, megszerezni a Lanát? Hát, amit szeret. Hamburger! Hamburger! Nem lehetett látni semmit, mert nem töltötte be az objektet, de nem baj. Nyertem! Nem tudom! Kilőttem valami kockát, aztán megtörtént a csoda. Lehetséges, még egy 2 kört fogunk letolni, mert utána megyünk egy másik játékot játszani, igaz? Miért van ilyen fingó hangja? Család az kész. Amúgy nagyon fölém lősz. Na, bro. Mindig a tetején kell maradni, mert akkor az aljára fog lőni az ellenség. Amúgy megvan, hogy mit kell játszanunk majd. Poker! Jó, nyertél! Jó, hát most ez az utolsó, és elmondom a játékot utána, jó? Ez az utolsó. Na, találjátok is, kacok, meg tudom én ölni Lanát, vagy nem? Írjátok le a kommentben. Köszönöm! Na, mi kell más? Lana, kimoshatom a ruhádat? Hogy estél le? Na,
Akkor ez volt az első játék, és mutatom a következőt, ami hát Mennyi az idő? nem szabad látnod. Az mennyi? 3 volt, meg 400 forint. Akkor mind a Geluró. Megtaláltam a játékot. Nem vártam ezt. Rengeteg barátom mondta, hogy jó, Janika, próbálj már ki. Csak próbálj már ki. Ja, várjál. Bemutatom, skacok, ez itt Lana, és ez itt meg Kevin. Ugye milyen cuki? Nem, az a cuki, amikor elrepülnek. Na. Jaj, nem vártam ezt. Léphetsz. Choppy Playtime. Ezután lesz még egy Choppy Playtime, de először meg kell nézhetek a videót. Igen, igaz, Lana? Csak is akkor. Igaz, Lana? Csak akkor mutatjuk meg, ha ti most lájkoltok és subscribe-oztok, és még benyomjátok a csengőt is. De ha nem akarjátok, akkor nem kell, és akármikor leiratkozhattok, nem kell, nem fontos ahhoz képest. Na, hol vagy, Lana? Itt vagy-e? Na. Hol vagy? Na, gyere. Igen, lehet a Project 3, amit még nem láttam. Na, várjál, akkor gyere, a Project 1-be megyünk. Igen, lehet gurulni, és nem értem, hogy miért nem ment itt az én tárgyamat, szóval inkább visszaveszem. Kösz. Ja, nem, nekem toilettem volt. Na mindegy. Backpack. Ó, backpack. De jó. Grab power. Ó, lehet erősséget rakni a grab powerre. Na, ez még nem volt. Ott kezdődik a játék. Fú, de régen játszottam ezzel a játékkal, nem is emlékszem, hogy mit kellett játszani. Azt tudom, hogy multiplayeres játék, szóval ugyanolyan lesz majdnem, mint a Project Playtime. Annyit tudok csak tényleg. Lehetséges ez az egy rész lesz csak, mert hát nagyon fáradtak vagyunk már, hogy videót szerkesszek én. Nem értem, hogy miért beszéltem többes számban. De igen, én nagyon fáradt vagyok ezt tovább csinálni, mert a következő videót is fel kell vennünk a Poppy Playtime-ból. Igaz, Lana? Lehetséges ilyen sok videót feltöltök, mert hát szeretek. És igen. Na, mit kell? A játék eltűnt, meg kell találnod őket is. Ó, ezt ismerem. Igen, vannak ilyen nagy kék helyek, amikkel a kezeddel el tudod, tudsz menekülni, érted? De ugye nem csak, hogy láthatatlan nekem. Láthatatlan? Aha. Én nem látom, hogy hol van. Ott van melletted. Én nem látom, bakker. Ez így nem lesz jó. Nem jön fel. Ja. Igen, le lehet húzni ezeket. Az alja, igen. Az az alja név. Mindenkinek beszélünk, nem. Tőlem is kérdeztem, szerintem nem akar téríteni. Ó, most már van levegő. Ne csörögjél már. Na, találtam 4 darab játékot. Jó, beraktam 4. Meghaltál, Anna? Hol vagy? Itt Nem, ezt tudtam, tehát valamilyen szinten azért beszélek, tehát úgy, hogy ilyen. Én magyar turista vagyok. Jött egy ilyen kis posztét, szerintem az imánom, vagy nem tudom, ki lehetett. Aztán több Nem tudom, hogy hol van, de mozgok össze-vissza. Meghaltam, ahogy látom. Nem tudom, hogy mi történt. Ja nem, nem tudom, hogy hol vagyok. Én futok.
hegyek, Hát minden jó, az. akkor ebben Miért nem 6 és 4. Hát nekünk Nem tudom, hogy hol van. a németek, ez az osztrákok keresztül. Ember, nem tudom, hogy hol van. Hegyek, tiszta hó, tetején a de jó nézett, nagy tó, meg hú, az meg kibaszott. Ó, jó, akkor én még keresgélek tovább. Gabi, Micsoda gyors futások vannak itt. a Riki 1000 A hangokat kell hallgatnom, mert nekem vannak hangok a játékban. Majd látom, itt van egy ilyen. helyzetét csináltak egy be. Ajaj. Úgy, hogy a fürdő, az ugye benne Király! olyan szintű Ó, de jó, hallod, micsoda parkourmester vagyok, hallod. kocsival Ja, még igen. fogas elég. Amúgy te tudod hol van? Nem, egyáltalán nem tudom, mert nekem láthatatlan, szóval én elbújok. Ugye oda viszont Mert befostam. az volt csak maga Ajaj. belépjük a szem. Itt van még egy. Jó, 9 megvan már. Itt van egy 10. Rányának a oldalon, és Ja. rának, hogy ő Oda megyek, Jani. Itt vagy. Jó, hello. Jó. Egy ember izé, föld alatt van. fönn van ilyen 1200 méter. Nem tudom, hogy hol van, engemet követ, ahogy hallom. Engemet követ, ahogy hallom én. Ne, le akarom csukni ezt. Engemet követ még mindig? Nem, már ciao. Most már, nekem tényleg láthatatlan, szóval nekem félnem kell amúgy nagyon. Hallom! Hallottam. Neked ennyire logol? Fönt a hegyek, Nem, csak úgy látod, de nekem nem laggol. Fú, de gáz így, hogy nem látom egyszerűen hol van, csak a hangokat hallom. ja, de a kis kínai, Fú, de frusztráló. ekkora kis Ahol nem voltunk még, az itt. Itt voltak már? Nem, Ja. de nincs itt semmi. ez már olyan, Jó, körül kell nézni, mindenhol lehet. hogy Egy ember amúgy már meghalt. talán aztán ilyen. Ja nem, kevés HP-ja van. Nem? Vagy ketten marad? Ja nem, ő a izé. Ja nem, de. Kevés HP-ja van, gondolom. Nem, nincs ott a izénál. Ja. Go. De van nála egy doboz. Ebben ott izé. Már nincs. Ja. Én sütök ilyen. Már leadta. Lent volt 9 fok, Az a baj, hallod, Tózsi, mi a baj? Az, hogyha megáll, akkor én nem hallom, hogy hol van. És igen, hallom. Le. Csuk le. Riki, Lecsuktam. Riki. Fú, de frusztráló ez itt tényleg. Riki. Egyszerűen tényleg nem tudom, hogy mi van? Mi lehet küldeni emótokat? De jó. Itt volt a sarkamban! Hú, bakker. Itt van a sarkamban. Riki. Egy Én kicsit... gurulban megyek. Fú, hallod, ez nagyon nehéz. Ahogy tök jó, hogy tudok küldeni, de hát nekem nehéz tényleg. nem. Nem, miért jöttem rá? Mert mi a baj jön? Próbáld meg úgy, hogy Ja. nézd meg. Állt a csávó, csak azért ilyen piros, mert piros ő, látod? Képzeld el, hogy a Nézd, milyen tár. Nézd már, mi van itt! Egy doboz! vízből És itt is van egy! a szárkópálya. Aha. Úgy, hogy a Jé! ilyen hálóval Mondom, hogy jól körül kell nézni, mert nagyon sunyi helyekre rakják, látod? igen, tehát hogy nehogy lees. Ja. Minden egyes helyet át kell nézni. Elsigeltek, akkor a vonat hozta meg a pótkocsi, hogy rajta hozta a szálltókat. Hallom. Már fölmászik meg Futás! a vonat meg a... De várjál, a Fú, hallod, ez egy nagyon ijesztő, tényleg. Egyszerűen nem hallok. Nem látom egyszerűen. És ezt a videósok sem látják, szóval hát... így töltöttél be a játékot, így kell élni. És itt volt egész végig egy doboz. Ott is volt egy!
Ezt nem hiszem el. És itt is volt egy bok, és ezek közül mind elmentem, mert futottam. Na, jó. Oké. Ó, mutatja a dobozokat. Nem tudom, hogy hol van. De hallom. Oda ez mennyi, oda hallod. Ez az. Áj, Istenem. Ezen, na igen. Ennyi, kész, már nem is mutatja. Igen. Hagyom a grappling packemet. Nem ezen, mert volt a két helyről lehet. Hol, bebújtam. Enemy is close. Így nem megy a levegőm, hogyha a közelemben van az enemy. Hallod? Tök jó. Lana, segítesz? Itt vagyok a Toy Factory közelében. Tudod itt Tudod, ahol nem az a sárga hely van, hanem tudod, az a nagy terület, ahol van egy létra. Igen, tudom, de én le leszek némítva, oké? Oké. Jó, most a Lanát nem fog... Skacok, most a Lanát nem fogjuk hallani. Ne aggódjatok, most neki teendője van. Szóval ne aggódjatok, skacok, itt van amúgy. És ahogy hallom, és ahogy remélem ti is halljátok, igen, mögöttem van ez a hülye. Csak a merevítőket látható. Azaz. Na, azt csinálom, hogy futás! Jó, lezárom. Igen, skacok, mutatni fogunk ennél sokkal jobbat is, ami rendesen a Puppy Playtime lesz. De ezt először kivisszük, mert így élünk. Ott az utolsó doboz. Utolsó előtt. Hogy venném azt észre ott? Nem tudom, hogy hol van. Ja, igen, itt van. Oda! Ó, nem vagy már lennémítva? Ja. Igen, hallott. Itt vagy amúgy? Ja, le vagy némítva, igaz? Jó, oké. Hol van az utolsó kocka? Meg kell venni, hogy mutassa. Ott a végig jobbra is akkor ott ki lehet úszni. Igen, mi vagy egy oldal. Válnak. Ó, kész van! Ja, ott átig áthaladtam. És akkor itt elmész jobbra és akkor ott lehet. Aha, hallom, hogy ott van. Ott van, nem úgy? Igen, ott van a jóban. Akkor egy teendőnk van, Lana. 3, 2, 1! Nem érdekel, feljövök. Én felkeltem. Lana, siess! Én amúgy felhasználtam a pénzemet, hogy kiussak, de nem érdekel. Én megújultam. Mi van? Azt írta a csávó, hogy én Sassy vagyok az Among Us. Let's go! Hát köszönjük szépen, hogy megnéztétek. Arrivederci! Lana? Igen? Na? Nem köszönsztek? De amúgy mit írt a csávó? Lehet, hogy nem ér. Az nem érdekel. Azt majd elmondom. Na viszont!